Jó estét kívánok mindenkinek! Múlt héten volt egy ítélet a bíróságon, ahol egy fiatal embert 4 évre ítéltek el, fogházban letöltendő fogházbüntetésre, mert balesetet okozott 2 évvel ezelőtt a Dózsa-György úton, és ebben a balesetben 2 halálos áldozat lett. Mindenki gyűlölettel, utálattal nyilatkozott róla, meg hogy keveset kapott, mert egy ilyen cselekményért 10 évet, 20 évet kellene adni. És hát amennyire ugye az emberek a jóindulatúak másokkal szemben, ez megnyilvánult ebbe az ítéletben is, egyébként is foglalkozik vele a sajtó is. M. Richardként emlegetik. Véleményem szerint teljesen reális volt az ítélet, ugyanis egy ilyen fajta autó balesetben történő szereplésért körülbelül ennyit szoktak kapni a elkövetők. Ez a fiatal ember, ez azért irritálja talán az embereket, mert más, mint a többi, tehát jó, kigyúrt, nagyon-nagyon izmos, és jó autókkal jár, és jól él, és ezt a saját Facebook oldalán is hirdeti, hogy milyen jó helyeken jár, milyen jó nőkkel, és stb. Stb. Hát ez az emberi kiszerűség, hogy ezért gyűlölünk valakit, és utálunk. Egyébként lehet párhuzamba vonni az én ügyemmel is. Engem is ezért utáltak 20-25 évvel ezelőtt, meg talán még ma is, mert hogy, mit tudom én, jobban néztem ki, mint az átlag, meg szép autókkal, szép nőkkel jártam, jó körülmények között laktam. Csak annyit szeretnék mondani, hogy lehet bírósági ítéleteket kritizálni, de nem vagyunk bírók, ne ítélkezzetek mások felett. Csak azért, mert ebben a balesetben szereplő fiatalember külön minti, tehát még egyszer megismétlem, nagyon feltűnő, nagyon jól öltözött, drága holmikban járt, jó autókkal járt, ez önmagában ez nem bűn. Természetesen, hogy én nem védeni akarom őt, hát hiszen nem is kért fel rá engem, meg hát én nem vagyok védőügyvéd, de én arra kérek mindenkit, hogy ne bántsatok senkit, mert nem vagytok ti az ő helyébe. Egyébként az ítélet véleményem szerint nagyon súlyos, de azt mindenki elfeledkezik arról, hogy ez a 4 éves fogház büntetés mellék büntetéseként örökre eltiltották az autóvezetéstől. És ha belegondoltok, még ugye 30 valahány éves a fiatalember, tehát még 50 évig simán vezethetné, és soha többet nem vezethet. Szóval szerintem ez egy rendkívül súlyos ítélet. És mindenki foglalkozzon inkább saját magával, és nem másokkal foglalkozzatok. Ez most csak egy ilyen rövid szösszenet, mert én inkább a könyvnek a terjesztésével foglalkozom most, meg az eladásokkal, de ez annyira kiverte a biztosítékot nálam, hogy minden kívülálló, akinek semmi köze nincs a dologhoz, az beleáll és szídja, és mit tudom én, a halálát kívánja azért, mert egy közlekedési balesetben részt vett. Hát bármelyikünkkel előfordulhat sajnos, hogy gyorsan fogunk hajtani, vagy elkövetünk valamilyen szabálysértést, és ezért
balesetet okozunk, úgyhogy legyetek mértéktartóbbak. Mindenkinek kívánok továbbra is szép estét!